a szegény, alacsonyan képzett embereknek papíron hiába vannak jogaik, azokat önállóan maguktól nem tudják érvényesíteni. Heindl Péter vagyok, jogász és történelemtanár. 1988 óta dolgozom roma közösségekben. Nagyon sokáig elsősorban mint tanár dolgoztam, bár az első diplomám az jogász diploma, de aztán szereztem egy történelemtanár diplomát is emiatt, hogy tanárként dolgoztam roma közösségben, de 2006 óta jogászként dolgozom, és az utóbbi egy-két évben most már ez a fő munkám. A jogászként elsősorban két településen, illetve a két település környékén lévő településekben dolgozom. Mind a kettő romák, beárs, cigányok által lakott település, az egyik Gilvánfa, a másik pedig Alsó-Szentmárton. Amit csinálok, tulajdonképpen egy ingyenes jogsegélyszolgálat, ami régóta működik, én 2006 óta veszek benne részt. Ez azt jelenti, hogy ezeken a településeken hetente egy alkalommal, minden településen egy alkalommal, ebben a két településen és környéken egy-egy alkalommal ott van reggeltől estig egy jogász, akinek az a dolga, hogy az odaérkező nagyon hátrányos helyzetű, döntő többségében roma ügyfeleket fogadja, meghallgassa azokat a jogi problémákat, amikkel ők megkeresik a jogsegélyszolgálatot, tanácsokat adjon, ott velük együtt segítsen tulajdonképpen iratokat szerkeszteni, így nyilván a jogi munkának jelentősége van, akár ha szükséges, akkor peres eljárásokat is kezdeményez. Amit nem csinál a maga a jogász ott helyben, az a peres képviselet, illetve a szerződéskötésre, arra külső embert, ingatlan szerződéskötésre, ingatlan adásvételi vagy ajándékozási, vagy bármilyen más vagyonátrázási szerződésre. Ez a jogsegélyszolgálat, ami alapvetően tanácsadásra épül, nem alkalmas, tehát ott ügyvédnek az igénybevétele szükséges. A 2006 előtt is volt már egy ilyen jogsegélyszolgálat ott, de azt Pécsről kijáró ügyvédek látták el, viszont volt a tapasztalat, hogy nagyon gyakran a Pécsről kijáró, a helyiek által nem ismert szakembert, ügyvédet, a helyiek kvázi mint egy ilyen hivatalnokot hivatalként kezelték, és ezért nem szívesen mentek hozzájuk, mert általában a nagyon szegény embereknek rossz tapasztalataik vannak a hivatalban, és ezért hiába mondták, hogy hát azok a jogászok, akik ott vannak, azoktól nem a hivatalt képviselik, mégis így fogták föl nagyon sokan. Én tulajdonképpen helyettesítésből elkezdtem egy jogsegélyszolgálati munkát végezni 2006-ban, de kiderült, hogy mivel engem ismernek a családok ott, hiszen én már ott pedagógusként különböző programokban dolgoztam hosszú évek óta, ezért engem nem úgy kezeltek, mint egy hivatalnokot, és ez azóta is működik, tehát hogy folyamatosan nagyon sok ügyfél keres meg, egymásnak adják át az információt, és én most már ezt a jogsegélyszolgálatot 18 éve végzem. Az ügyfelek száma az nagyon változó, ugyanis ez nagyon függ attól, hogy mi az az ügy, amiben segítséget kell nyújtani. Tehát van, amikor egy nagyon egyszerű kérdésre, egy nagyon egyszerű tanácsadással gyakorlatilag egy 5-10 perc, mondjuk 10 perc alatt megtörténik a jogtanácsadás úgy, hogy még az adminisztrációt is mellette elvégezzük. Fölvesszük az adatait, persze ez ilyen adatvédelmi nyilatkozatot kell aláírni az ügyfélnek. Van egy asszisztens, aki ebben segít.
fölvesszük a tényállást, tehát amiről beszámol, gyakorlatilag ez ilyen ügyvázlat, amit mindig dokumentálunk, már csak azért is, hogy később tudjuk, hogy ha újra visszajön az ügyfél, mit kell csinálni, hol hagytuk abba az ügyet. És van, amikor ez rövid idő alatt megy. De van, amikor órákig tart. Tehát például egyrészt az ügy bonyolultsága miatt, másrészt meg nagyon gyakran olyan iratokat kell utána készíteni, akár keresetlevelet, ami sok ideig eltart. Ez korábban helyhez kötött jogsegélyszolgálat volt, tehát ez arról szólt, hogy ezeken a településeken volt egy kvázi egy helység, vagy egy épület, ahol a jogsegélyszolgálati munka folyt, de most a legutóbbi programunkban úgy nyertünk a pályázaton, hogy ez tulajdonképpen egy ilyen utcai jogsegélyszolgálat, ami nem azt jelenti feltétlenül, bár már olyan is volt példa, hogy az utcán adunk jogtanácsot a kocsiban ülve, hanem hogy helyben fölkeressük az ügyfeleket. Tehát ők bejelentkeznek, és fölkeressük őket az otthonukban. Ettől egy kicsit lassabb lett az ügymenet, tehát most kevesebb a naponta elvégezhető munkaszáma, de mondom, hangsúlyozom, nem ez a döntő, hanem az, hogy mi az az ügy, amit el kell intézni. Tehát, hogy volt már olyan, hogy olyan súlyügyek voltak, hogy ott voltunk gyakorlatilag napi 8 órát, néha egyébként többet is ott vagyunk, és mondtam, 3 ügyet tudtunk végigcsinálni, de volt olyan is, hogy 10 fölötti ügyet tudtunk egy nap ellátni. Nagyon fontos, hogy legyen ugye egy laptop, amivel dolgozunk, legyen egy nyomtató, fénymásoló, szkennelni lehessen iratokat, hogyha az szükséges, illetve hát nagyon fontos az internet kapcsolat is. Egyrészt azért, hogy továbbítani tudjunk iratokat, másrészt azért, hogy tudjuk használni a jogtárat, tehát hogy le tudjunk tölteni, meg tudjunk nézni jogszabályokat, le tudjunk tölteni nyomtatványokat. Most már nagyon sok ügyet csak előírt nyomtatványon lehet benyújtani hivatalokhoz, bíróságokhoz, aminek én egyébként azért nem örülök, mert ezek a kötelező nyomtatványok, ezek még nehezebbé teszik nem számomra, hanem az ügyfelek számára. Tehát ahol nincs ilyen jogsegélyszolgálat, ez gyakorlatilag még nehezebbé teszi azt, hogy alacsonyan képzett, joghoz nyilván nem értő emberek önállóan tudják intézni az ügyeiket. Mi az egyetemen azt tanultuk, és elvileg ma is érvényes ez a szabály, hogy a beadványokat azokat tartalmuk szerint kell elbírálni a hivataloknak, bíróságoknak, de ennek ellenére egyre több olyan kötöttség van, hogy hát konkrét formához kötik, méghozzá ilyen nyomtatványokhoz kötik, olyan nyomtatványokhoz, amelyeknek a nyelvezetét egy egyszerű ember, mondjuk akinek nincsen érettségie legalább, de egyébként nagyon gyakran még érettségivel se feltétlenül értik meg, de hát a mi ügyfeleink azok általában 8 általánost végeztek, vagy még esetleg annyit se. És hogyha nem a megfelelő formában vannak ezek kitöltve, vagy nem a megfelelő nyomtatványt töltötték ki, akkor be se fogadja az adott hatóság vagy bíróság ezt a nyomtatványt. Tehát, hogy szokták mondani, hogy a jog az annyit ér, amennyit érvényesíteni tudunk belőle, tehát hiába van valakinek valamilyen joga, hogyha ő ezt nem tudja érvényesíteni jogát, akkor az olyan, mintha nem lenne az a jog. És sajnos itt az egy nagyon fontos probléma, hogy a szegény, alacsonyan képzett embereknek papíron hiába vannak jogaik, azokat önállóan maguktól nem tudják érvényesíteni. Olyan, mintha nem is lennének ezek a jogok.